resurrection. I'll end you. It's too late to run. Egyes 4. 4-es 4. Hopp, egyes. Dodge. There's no point in resisting. Kötél. És villám, maradsz kint. Maradsz kint. Nem, skippeltük, de jönni fog a Billy. Vagy a villám. Jó, és most jön a Milli. Nem. Embrace your death. David az fasza. Csúlyák. Elszévülök, annyit futkoráztam. Persze, még ezt is tedd rám. Laminára figyelj. Ó, geci. Egyet mindig valakire rátesz még. Jobb a dodge. De, kezdek kicsit szétcsúszni. De mellett igen, Guardian, vagy mi az, nem Guardian, Igen. Artifact, meg Rebed és Shiba dodge. Passza. Kötél után, kötél közben Lightning lesz. There's no point in resisting. Lightning Hallottam. Sukin. Vissza, jön a 3 csík. És jön a dupla orb. You pesky things. Lesz egy villám is. Lassan. Ha nekem megint ki kell mennem, baszti. Szerintem már maradjon. Ó, Experience with Revel's Most már ki resurrection. fogja rakni ez úgyis. True despair. Hajrá. Az első talán egy dodge-ról. Ez meg pedig időre jön. Jó, második egy Shiba dodge. Jobbra, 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 jobbra. Orb. Egyes. Behúzott, behúzott. Egyes a 4-en. Kettesen, Megyek, kettő. megyek. A négy, kettesen, kettő. De hát ez miért Meg kettő vagyunk. van csak? Jók vagyunk. Jön. Dodge-olja, muszáj. Oké. Talán egy dodge. Készül. Így van. Irány. Bal, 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 bal. Legyen a kavicsba mindjárt. Nem, férjön.
Készül, kell ugrani. Nem kell. Dodge roll. Shiba dodge, igen. Remedy mehet, artifact is. Mehetsz. Ugrasz, és kész. Megvan, szép. Koncentrálj. Bal, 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 bal. Fear. Dodge roll. És Shiba dodge. Nagyon jó. Kavicsok. Utána van már csak beszól. Gyere ki. És lehet lesz egy jump. Figyelj. Nem, közép. Így van. Figyelj, a healerek figyeljenek majd. Meg a arrósok. Így van. Mehetsz. Kötelesek szét. És most jön a nyíl is majd. Próbáltak le átfutni a másikon. Nyíl. Heal, heal, heal. Meg vagyok. Oké, orb. Amúgy a nyilat lehet blokkolni. Jókal. Megint teljesen elfordult. 4 a 4-re. 4 a 4-re. Gyere vissza light, azaz. Nem érek rá mindjárt. Szép. Jobbod. Lesz majd kézbe Adika. Vissza. Közép. Jön a sugár. Remedit készíts be. Így van. Ó, basszus, én oda át vagyok. Vissza be. Kötél. Dodge. És jönnek a... Várjál. Nem jönnek. Kész. Kész. Azaz. Gyerünk. Jó. Nagy damage. És figyelj, lesz még beha. Shiba dodge talán. Bal, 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 bal. Tüskére vigyázz. Nincs tüske. Nincs is Jó van. van. Jó, biztosra mentem. Nem baj, inkább. Fear. Fear. A perelben nagyon figyeljetek le, essetek le. Dodge roll. Oldózsó. Shiba dodge utána. Jönnek a kövek. Kövek. Most! Jó, középre megyünk. És figyeljetek, nagy call lesz. HP, mindenki középre. Kötél lesz. Mehetsz. Most akarod a nagy burstet, mi? Igen. Még vársz. Menj ki. Kötél. Nincs rajtam. Szép. Ne. Jobb. Tüske. Jó, vissza középre. Nagy dodge. Oj, de jó. Nagy damage! Gyerünk! Minden! Az összeset bele!
Ágban. Azt a Már kurva. említette a kezét. Szép. Hú, Jaj, miért nyitok ládát? Na, szép volt GG. Kurva életbe. Úristen, de jó. Akkor Az meg, hallod, le is szattam. Én is most úgy fáj az ujjam, a kezem, mindenem. Eszméletlen büszke vagyok mindenkire, szép. Oh.